A Madarak és Fák napja alkalmából a Hargita megyei Környezetvédelmi Ügynökség, valamint a Kerékcsere Egyesület több fordulós iskolai vetélkedőt szervezett. A nyertes csapat nyári táborozásban részesülhet. Hargita megyében leginkább a tűlevelű, illetve a bükkös erdő a jellemző, de kisebb területen tölgy is található. Vidékünkön a tiszafa tartozik a védett fafajok közé, vadon élő fák példányszáma nagyon alacsony, leginkább a Vargyas-patakának környékén fordul elő. Csíkszeredában termesztett formában a központi parkban is fellelhető egy díszpéldánya ritka, akár 2000 évet is élő tiszafából. A madárvédelmi területek nagysága megyénkben több 10 000 hektárra tehető, ha figyelembe vesszük a Natura 2000-es természetvédelmi területeket is. Régiónkban a védett madárfajok közé a szirti, valamint a békászó sas, a harisz, illetve a siketfajt tartozik. A madarak élőhelyeinek védelme a fajok fennmaradását jelenti. Hargita megyében a védett területek közül, tehát a nemzeti szintű védettséget élvező területek, védett területeink közül gyakorlatilag egy van, ami madártani jelentőségű, ez a Szentpáli madárpihenő. De a Natura 2000 hálózat, európai ökológiai hálózat kialakítása során is kijelölésre kerültek madárvédelmi területek, ezekből 5 van. Területük igen nagy, 90 000 hektáron felül van. Az európai jelentőségű madárfajok közül Hargita megyében talán a békászósast, a harist lehetne említeni, de a fajtkakas, több ragadozó madár, énekes madár is nagyon sok él a megyében, olyan, ami nemzeti szinten is védett, és Európai Uniós jelentősége is igen nagy. Az idén a Kerékcsere Egyesülettel közösen szerveztünk egy nagyobb akciót, ami egy természetismereti madarakkal és fákkal kapcsolatos témákat összefoglaló verseny formájában zajlik. A jelentkező gyerekcsoportok az interneten keresztül pályázhatnak, és a nyertesek egy táborozást nyernek, akik megfejtik a feladatlapokat és megérdemlik azt, hogy részt vegyenek ezen a jutalomtáborozáson. A Madarak és Fák napi természetismereti vetélkedőre 48 csapat, azaz 96 diák nevezett be. A kisdiákok által beküldött képeket a Kerékcsere Egyesület honlapján is megtekinthetik.